Már én úgy éreztem az elején. Jó, nehéz idők. Köszönjük nektek, politikusok. Külön világban éltek, ti már mint az ami sok, de ami sokkal sok. Dandinénél hazudozó politikusok. Minden egyes választásnál az agyunkat butítól. Putyinnal az országot az EU-ból kirúgott. Termeljél csak melatonicomáig, te zsidó. Rio de Janeiroba börtönöző bíró. Rivotril-kel, már az egész népnek alig várjuk, hogy jöjjön el a péntek, hogy megnyugodjunk, elhagyjuk a gépet. Elígyam a pár sörre félrakott pénzem. Elhagy minket a hazánk, az egész egy a gazdád. Nemzetközibe adtad el, hagy jöjjön az orosz, hagy jöjjön a tatár. Aki magyar és magyarban marad, exakt a halála a nyomor. A pénztelenség lassan már exigencia. Ilyen lett mára Hungária, bazd meg. Ilyen lett az ország. Az üzletet a politikusok csinálják, akkor már régen rossz. A politikusoknak egyetlen dolguk van, hogy a föltételeit megteremtsék annak, hogy önök jó üzleteket tudjanak csinálni. Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Azt hiszem, igen. Nehéz idők járnak, kurva hideg szelek fújnak, emberek mint a legyek hullnak. Nem lettem mint a gyerek, csak utca. Évekig az agyam csak a cuccra, az orrodban az utca hegyek, húz egy utolsó utcát, aztán én más úton megyek. Isten veled, majd a pokolba találkozunk, te fene gyerek. Takarodj előlem, mert szavakkal keresztre feszítelek, teljesen kikészítenek az évek. Ilyenkor nézek fel az égre, hogy milyen szép kék, mikor villog a piros kék, nem vagyok fék, pedig látok elég fényt, néha látok még reményt, te szemért. Szemért, mindent a szerért, erről szólt 09-ben és most is az egész. Lehetsz te gazdag, vagy szegény, fiatal, vagy öreg, de úgyis utolér a végzet, ami követ, a nagy követ, a nagy követ. Körbevesz téged is a korrupció melegöve, ez paranoid rap, mert mindenki követ. Mindenki követel hibát, ilyen az emberi faj, azt hiszi, hogy kivált az állatok közül, pedig te is csak egy állat vagy közülünk. Nehéz idők járnak, amíg teheted, hát közösülj. Amíg teheted, hát közösülj, bazd meg! Az üzletet a politikusok csinálják, akkor már régen rossz. A politikusoknak egyetlen dolguk van, hogy a föltételeit megteremtsék annak, hogy önök jó üzleteket tudjanak csinálni. E tekintetben Törökország és Magyarország jól teljesített az elmúlt időszakban. Én tisztelettel gondolok Erdogán elnök úrra, aki a török-magyar üzleti kapcsolatoknak nagy barátja, zászlóvivője és úttörője, aki itt önök előtt ezelőtt egy évvel mondta el a gondolatait a török-magyar gazdasági kapcsolatokról.